Sziasztok, Dalma vagyok, és ez itt a YouTube csatornám. Nem is tudom, hány év után élesztettem ezt most újra, mert nem igazán posztoltam az utóbbi időben videókat, ami meg fönt van, az is hát ilyen nagyon régi kezdemények, szóval most ez itt az újrakezdés. Ez a longform content, ez nekem mindig is jobban bejött. Én ez a tipikus YouTube-on felnőtt gyerek voltam, nagyon szerettem a sminkes videókat, mindenféle pakolós videót, kajás videót, stb. Tudjátok, ez a 2015-6-7-es évek. Úgyhogy arra gondoltam, hogy visszahoznám ezt az OG vibe-ot, szóval a mai videóban egy mi van a táskámban videó lesz, és hát szerintem vágjunk is bele, ezt nem kell ragozni, hogy ez mégis micsoda. Kezdjük is. Egyébként ez egy Uniqlo-s táska, ez a tipikus ilyen puffer bag, nem is tudom, hogy hívták, és sold out volt teljesen kompletten, úgyhogy Vinted-en szereztem be, és igazából ezt a születésnapomra kaptam, szóval én találtam, de kaptam is, mindegy, értitek. Ami mindig van nálam, az egy pénztárca, és én ezeket a baromi nagy pénztárcákat szeretem, amiben mindenféle kártya, remélem nem látszik, mindenféle kártya, irat és egyéb dolgok beleférnek. Egyébként készpénzt nem szoktam magamnál tartani, de ilyen kis apró, nem tudom micsodák benne vannak. Meg persze az ilyen loyalty kártyák és a barátomnak a fényképei. Ez egy Steve Madden pénztárca egyébként, és ezt a TK Maxx-be vettem, azt hiszem 17 fontért, szóval szerintem megérte. Ami még mindig van nálam, azok a tömérnek mennyiségű zsebkendők, mert állandóan folyik az orrom, szóval ezt mindig orvosolnom kell. Egyébként nem raktam rendet ebbe a táskába, szóval eszméletlen kupleráj van benne. Aztán mi van még? Egy fülhallgató, ami ez a tipikus Apple vezetékes fülhallgató, mert ha telefonálok, akkor a mikrofonba könnyedén bele tudok beszélni. Nincs AirPods-om egyébként, próbáltam több vezeték nélküli fülhallgatót, de igazából ennek van a legjobb hangzása, és ezt tudom, hogy mindig működni fog. Tehát nem kell azon gondolkodnom, hogy úristen, fel van-e töltve, vagy most éppen mi a helyzet. Tudjátok. Aztán nézzük. Van nálam egy csomag betét, amit csak így beledobtam a táskámba, mert hát kicsit szégyellem bevallani, de én mindig az a lány voltam, akinél nem feltétlenül volt betét, és vagyis volt, csak nem akkor, amikor tudta, hogy meg fog neki jönni, szóval anyukám tanácsa zeng mindig a fülembe, hogy mindig legyen nálad, mert sose tudhatod, és ez bejött, szóval azóta mindig van nálam. Egy időben volt nálam egy ilyen kis necesszer, ami tele volt tamponnal, meg ilyenekkel, de azt most nem raktam bele. Aztán fájdalomcsillapító, ez sima, basic ibuprofen, mert sose lehet tudni. Aztán kézfertőtlenítő, ez a Body Shop-os citromos van most jelenleg nálam. Ezt még Covid alatt vettem, szóval ez annyira nem becsülendő, hogy még mindig nem sikerült elhasználnom, de nem rossz, ha van a táskámban. Nagyon nagy kupleráj van ebbe a táskába, szóval nem is tudom, hogy mi legyen a következő. Van nálam egy töltőkábel, és valamiért egy ilyen európai fej, szerintem ez még ahogy Magyarországon voltam benne maradt, de van egy másik, ami kifejezetten brit, szóval töltőkábel, mert ezt is régen hordtam magammal, de valahogy mindig tönkrementek, szóval ez most egy vadi új. Aztán a kisebb zsebek is tele vannak természetesen. Van nálam mindenféle ajaktermék. Ez most jelenleg 2 ilyen OSS ajakápoló, egy Summer Fridays-os ilyen ajakbalzsam, amit amúgy nem szeretek, annyira nem jó, és egy Maybelline-es Vinilink. Ez még benne maradt szerintem egy buli alkalmából, vagy egy ilyen családi get-together alkalmával. Szóval ezek vannak most a táskámban. Még szájceruza szokott lenni nálam, de azt most szerintem kivettem, úgyhogy az most nincs. És egy napszemüveg, mert sose lehet tudni. Ugyan szemüveges vagyok alapjáraton, szóval ha a kontaktlencsézek, akkor szoktam ezt felhúzni. Ezt nem is tudom, hol vettem. Talán valami piacon egyébként, ez a tipikus ilyen 100 forintos szemüveg, de a célnak megfelel, szóval jó lesz.
És most kivételesen van nálam ilyen torokcukorka, mert a múltkor kicsit beteges voltam, szóval ezt bedobtam, hogy hátha. Egyébként szemét is van a táskámban, úgyhogy itt van 2 blokk, meg valami, ami leesett. Ez is benne van a táskám aljában, úgyhogy ideje lenne ezt hát orvosolnom, szóval lassan ki kéne pakolnom a táskából. Ez mind, ami így nálam van. Egyébként még a telefonom szokott nálam lenni, ez egy iPhone 11, de ezt általában vagy a kezembe, vagy a zsebembe tartom, szóval nem szoktam belerakni a táskámba. Mi van még nálam ezen kívül? Igazából ennyi, ami a táskámba szokott lenni, bele szoktam még dobni egy pár dolgot, ami így a gyereknek kellhet esetleg, vagy éppenséggel nincs nálam szatyor, szóval akkor a bevásárlást, vagy ilyen apró kis dolgokat szoktam még beledobni, ez is tök random. Úgyhogy hát ez egy nagyon gyors kis videó volt, de szerintem ezt nem is kell túlságosan ragozni. Még néha szoktam egyébként ezeket a Uniqlo-s ilyen átdobós táskákat, ami nagyon viral volt mindenhol, azokat használni. Van egy sárgám és egy feketém, mert abba pont belefér ez a Steve Madden pénztárca egyébként. Más pénztárcám szerintem nincs is, mert lecseréltem az összeset. Egy darab kisebb van még, azt hiszem, az kb. így ekkora ehhez képest, és az is belefér tök jól a kis átdobós táskákba, de köszönöm szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót, és remélem, hogy kicsit visszahoztam ezt a régi YouTube vibe-ot, és írjátok meg kommentbe, hogyha szeretnétek még hasonló tartalmakat, vagy valami kérésetek van, akkor azt is nagyon szívesen várom, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!